Az elnyomás következtében az emberek jó része soha nem látott módon került rossz hangulatba. Na most a rossz hangulat következménye, hogyha az ember tartósan rossz hangulatú, akkor depresszióssá válik. Az én gyerekkoromban ez a szó, hogy depresszió, ez szinte ismeretlen volt még. Tehát manapság meg egy teljesen közismert szó. Tehát annak idején, mondjuk 40 évvel ezelőtt, vagy 45 évvel ezelőtt nagyon kevés depressziós ember volt. Én nem emlékszem, hogy volt olyan ismerősöm, aki depressziós lett volna. Pedig rengeteg rokonom volt, de a rokonságban én nem emlékszem, hogy gyerekkorban bárki is depressziós lett volna. Tehát mindenki viszonylag jó állapotban volt. Most egy általános jelenség, mondhatni azt, hogy a lakosság körülbelül 10% az depressziós. Legalábbis itt Magyarországon. Hát az, mondjuk a gyerekeket vegyük le. A gyerekeket levesszük, bár már a gyerekek közt is van depressziós, hát nevetséges, hihetetlen. Hát olyan, hogy depresszió a gyerekeknél, ez létezhetetlen volt. Ez létezhetetlen. Tehát az emberek egy jó része depresszióssá vált, de aki nem depressziós, az azért nem az, mert jobb állapotban van, mint a depresszió, az egy hangulat egyébként. De hát még mindig nem jó állapotú. Tehát gyakorlatilag nagyon kevés a jó állapotú ember. Nem a bolygón, mert a bolygón viszonylag van, bár már a százaléka az is jelentős mértékben csökken, de itt Magyarországon például megnézzük, de akár Európát megnézhetjük, közel nincsenek az emberek olyan hangulatban, mint mondjuk 40 évvel ezelőtt az emberek. Most nem a 40 évvel fiatalabb embereket mondom, hanem mondjuk a 20 éves generáció az most sokkal rosszabb állapotban van, mint 40 évvel ezelőtt a 20 éves generáció. A mostani 50-esek sokkal rosszabb állapotban vannak, mint az akkori 50-esek. Tehát egy általános hangulatsüllyedés van, és nem hangulatemelkedés a társadalomban. Most ennek az általános hangulatsüllyedésnek a következménye az, hogy ugye a hangulat alján lévők, azok már depressziósak. Tehát ugye a depresszió úgy alakul ki, hogy az ember egy olyan lény, hogy képes a problémáit megoldani. De ha már sok problémája van egyszerre, akkor nem képes. Tehát még 2-3 problémával egy ember elboldogul, és még nem hat rá negatívan a probléma. De az embernek 2-3-nál nagyobb problémája, vagy több problémája van, vagy nagy problémái vannak, lehet, hogy csak 2-3, de nagyon nagy, megoldhatatlan, mondjuk olyan, ami a biztonság érzetét veszélyezteti, tehát a biztonság érzetét veszélyezteti, ha olyan problémái vannak, és ez tartós, akkor az illető elkezd hangulatilag lemenni, tehát elkezd romlani a hangulata, egyre inkább ez vagy lassú lefelé mozgás, vagy hirtelen lemegy a hangulata, leromlik, és ha ott van jelen az a probléma, amit nem képes megoldani, akkor lenn marad a hangulata, és ha ez tartós ez a lennmaradás, na akkor van baj, akkor lehet mondani, hogy úgy marad, és ha ez tényleg olyan mértékű, hogy mondjuk, ugye mi a depresszió? Bánat, tartós, bánatos hangulat. Tehát az illető tartósan szomorú, tartósan bánatos. Tehát egy depressziós ember az ez.
És ha az ember tartósan szomorú, mert mit tudom én, van valami rossz hír és ettől szomorú lesz, majd visszajön, ez természetes jelenség. De az, hogy valaki tartósan szomorú legyen, az nem természetes jelenség. És ha van egy tartósan szomorú ember, na ezt nevezzük depressziósnak. És mit csinálnak? Ugye csináltak ebből egy kortörténetet az egészségügyben. Ha valamit nem tudnak kezelni az egészségügyben, akkor kitalálják, hogy az betegség. Komolyan. És ha az betegség, akkor a nyugati egészségügy mit fog rá kitalálni? Gyógyszert. Így van. Akkor az illetőt gyógyszerezni kell. És ilyen, ugye van egy általános működés a bánat, szomorúság, depresszió szintjén, az, hogy az illetőnek öngyilkossági hajlamai vannak. Tehát amikor ilyen hangulatú az ember tartósan, akkor ilyen öngyilkossági gondolatai vannak. Na most, erre fogják és fölírnak depresszió ellenes gyógyszert, aminek a mellékhatása öngyilkosság. Na erre varjunk gombot. A mellékhatása öngyilkosság. Honnan tudom? Láttam ilyen gyógyszereket. Annak a mellékhatásait elolvasgattam. És a mellékhatás öngyilkosság. Volt nekem egy rokonom, az unokatestvéremnek a fia, aki depressziós lett, mert annyi problémája lett, otthagyta a felesége, nagyon szerette a feleségét, a felesége otthagyta, és onnantól kezdve elkezdett rosszabb és rosszabb hangulatban lenni, végül depressziós lett. Elkezdték kezelni, depresszióval, öngyilkos lett. Megmentették, majd kezelték a depresszióját tovább, megcsinálta a következő öngyilkosságot, majd megint megmentették, kezelték tovább a gyógyszerrel, depresszióra, végül olyan öngyilkosságot sikerült elkövetnie, hogy nem találták meg. Mármint úgy nem találták meg, hogy élve nem találták meg, hanem belehalt. Ez van. És tehát nem ez a megoldás. Depresszióra nem ez a megoldás. Nem az a megoldás. Tehát nem az a megoldás, hogy gyógyszerezni kell valakit. Gyógyszer, tudjátok mire jó? Tegeződve szoktam tartani a képzéseket. Tudjátok mire való a gyógyszer? De gyors fájdalomcsillapításra. Slussz. Nem vicc, komoly. Tehát a gyógyszer arra való, hogyha nagy fájdalmaid vannak, vagy olyan fájdalom, amit nehezen viselsz, akkor gyorsan elmulasszák. Mert ugye természetes szer nincs olyan, ami gyors. Tehát a természetben nincs olyan szer, ami gyorsan csillapítana a fájdalmat. Az lassan csillapítja a fájdalmat. És ha valaki gyorsan akarja a fájdalmat csillapítani, na akkor van szükség gyógyszerre. De az azt jelenti, hogy az nem rendszeres, hanem eseti. Mit tudom én, van hirtelen egy óriási fejfájás, csak most mondtam valamit, és akkor bevesz fájdalomcsillapítót, mert különben nem tud működni. Jó? Na erre jó. Slussz. Tehát azért kell a gyors fájdalomcsillapítás, hogy a szervezet az ne a fájdalommal foglalkozzon, hanem a javulással. Tehát ameddig a szervezet a fájdalommal kell, hogy foglalkozzon, addig nem tud kellő energiát a gyógyulásra fordítani. Ezért kell a gyors fájdalomcsillapítás. Tehát a nyugati orvostudomány, a gyógyszer része az orvostudománynak, egyetlen előnye van, a gyors fájdalomcsillapítás. Tehát, hogy kikapcsolja az érzékelő receptorokat. És az illetőnek megszűnik a fájdalma. Hát ugye ezt csinálták régen a műtéteknél, mikor nem volt gyógyszer. Megpróbálták valamivel gyorsan fájdalmat csillapítani, mit tudom, kupán vágták. És akkor elájult, azt nem érezte a fájdalmat. Vagy mit tudom én, fogták, aztán leították. Nagy dózisú alkohol, puff.
és akkor ugye volt fájdalomcsillapítás. Tehát valamit mindig kellett, mert különben ha nagy a fájdalom, akkor ugye az illető nem is biztos, hogy kibírja mondjuk azt a műtétet, mert ugye belehal a fájdalomba. Tehát van nagy értelme a gyógyszereknek, ha ezt csinálnák. Tehát egyébként minden gyógyszernek van természetes megfelelője. A fájdalomcsillapítónak is, csak az nagyon lassú hatású. Jó? Tehát természetes megfelelője minden gyógyszernek van. Igazából ugye azért csinálnak gyógyszereket, mert nem tudom, tudjátok-e, hogy nagyobb haszon van rajta, mint a kábítószeren. Tehát a gyógyszeren nagyobb haszon van, mint a kábítószeren. Tehát a gyógyszerüzletnél nincs nagyobb üzlet a világon. Tehát az a legnagyobb üzlet a világon, a gyógyszerüzlet. Azért, mert a gyógyszert az kemikáliából állítják elő. Még növényt se kell termeszteni. Mert a kábítószernél növényt kell termeszteni. Jó, már vannak vegyi kábítószerek is, de azzal van munka. Tehát gyakorlatilag a gyógyszerekkel nincs munka. Mert vegyi úton állítják elő, vegyi anyagokból állítják elő. És onnantól kezdve ugye fillérekért, nem tudom, tudjátok-e, hogy egy levél gyógyszer, ami hogy általában olyan 20 szem szokott rajta lenni, az tehát abból egy szem kerül annyiba, mint amennyiért, tehát egy szem kerül annyiba, mint amennyire a 20 szemet előállítják. Tehát magyarul 20-szoros hasznuk van rajta a gyógyszeren. 20-szoros haszon. Azért 2000%-os haszon azért nem olyan rossz, nem? Ez nem olyan rossz. 2000%-os haszon, nem olyan rossz. Tehát az eléggé uzsora haszon, nem? Tehát van értelme a gyógyszernek a fájdalomcsillapításnál, tehát a depressziónál semmi értelme. Tehát egy depressziós emberre mit kéne csinálni? Nagyon egyszerű. Tehát nagyon egyszerű. És ezt régen csinálták is. Tehát a történelem során csinálták. Fogták, és a depresszióst bevitték egy olyan társaságba, ahol jobb állapotúak az emberek. Ennyi. És azáltal, mivel azért lett depressziós, mert olyan körülményei lettek, ami lehúzták, tehát be kell vinni egy olyan körülmények közé, ami fölviszi, és ezért megoldható a kérdés. De ez milyen olcsó mulatság lenne, nem? Ebből mi lenne a haszon? Mi lenne a 2000%-os haszon? Hát ebben nincs 2000%-os haszon, hogy bevisszük az embert egy olyan környezetbe, ahol olyan emberek vannak, akik jobb állapotúak, és az illető jobb állapotúvá válik. Tehát az ember egy alkalmazkodó lény. Az alkalmazkodik a rosszhoz, és alkalmazkodik a jóhoz. Sőt, a bolygón a második legalkalmazkodóbb lény. Az összes lényt figyelembe véve. Az ember a második legalkalmazkodóbb lény a csótány után. Tehát tőlünk csak a csótány alkalmazkodóbb. Hát nem is azt mondtam, hogy így van, élőlényről, persze. Volt szó. Az a harmadik. Igen, a patkány a harmadik. Tehát a patkánynál jobban alkalmazkodó lények vagyunk. Pedig a patkány is jó, csak mondom, az a harmadik. Tehát a csótány az első, a második az ember, a harmadik a patkány. Az ember az egy nagyon jól tud alkalmazkodni, alkalmazkodik a rosszhoz, hát sajnos így. És alkalmazkodik a jóhoz. Hát ez például, gondold végig, mit tudom én, lehet neked jó hangulatod, de ha temetésen vagy, akkor azért annyira nem szokott jó hangulatod lenni, nem?
Tehát az ember pillanatok alatt alkalmazkodik ahhoz a hangulathoz, amiben van. Tehát hogyha temetésen van, akkor senki nem kezd el ott vihorászni meg nevetgélni, hanem mivel mindenki ott rossz hangulatban van, ezért ő is rossz hangulatban lesz. Ha elmegy az ember egy buliba, akkor elég hamar jó állapotba kerül, és mit tudom, egy idő után fogja, aztán neki áll ropni a táncot, nem? Tehát az ember egy ilyen működésű lény. Természetes, hogyha mondjuk valaki depressziós, akkor nem feltétlenül bálba kell rögtön vinni. Nem ilyen, mert az túlságosan magas hozzá képest. Tehát nem bálozók közé kell vinni, hanem olyan emberek közé, akik beszélgetnek. Tehát beszélgető emberek közé. Hogy ő is kezdje el a beszélgetést. Mert egy depressziós ember nem beszélget, csak magában van roskadva. És csak magával foglalkozik. És ha nagyon valaki foglalkozik vele közvetlenül, nem is nagyon reagál rá. De hogyha olyan környezetben van, ahol az emberek beszélgetnek, akkor előbb-utóbb kifelé fordul, mert ugye egy depressziós az befelé fordult személy. És akkor elkezd kifelé fordulni a többiek irányába. Jó, tehát meg nyilván van egy másik, hogy rögtön környezetváltozásra van szüksége. Tehát ki kell szedni abból a környezetből, ami miatt lement a hangulata, és be kell tenni egy másik környezetbe, ami nem emlékezteti egy kicsit se rá arra a környezetre, ami levitte őt. El kell vinni azoktól az emberektől, akik miatt depressziós lett, és hogy még véletlenül se jusson eszébe azok a személyek, akik miatt depressziós lett. Lehet, hogy még ne is menjenek látogatni se, akiktől depressziós lett. Jó, tehát, és akkor meg lehetne ezt oldani, ezt a kérdést. Ki lehet hozni az embereket. Jó? Tehát ez egyébként egy módszer a depresszió kezelésére, amit elmondtam, ez egy működő módszer. Tehát működő módszer. És arra azért figyelni kell a depressziósnál, hogy vegyen levegőt, mert ugye ha az embernek romlik a hangulata, akkor jellemző lesz rá, hogy úgy veszi a levegőt, hogy ilyen keveset szív be és keveset fúj ki. Keveset szív be, keveset fúj ki. És gyakorlatilag kicsi a légkeringés. Tehát kell ilyen gyakorlatot csináltatni vele, hogy vegyen mély levegőt, és lassan fújja ki. Vegyen mély levegőt, lassan fújja ki. Tehát kell ilyen gyakorlat. És kell egy másik is, az is a keringéshez kapcsolódik, hogy ugye egy depressziós ember alig fogyaszt folyadékot. És hogy itatni kell. Tehát legalább egy 2,5 liter vizet meg kell vele itatni egy nap. Hogy beinduljon a keringése. A vérkeringés. Jó? Tehát hogy a vér az fölhiguljon és könnyebben keringjen, és nem véletlen, hogyha az embernek beindul a keringése, az van egy olyan tánc, hogy keringő. Hallottunk már róla? És ez a két szó az nagyon hasonlít egymásra. A keringés és a keringőzés. Tehát keringés és keringőzés. A keringőzés, amikor valaki keringőzik, akkor jó állapotban van, mert táncol. Az egy jókedvű ember, amikor táncol. És ha az embernek beindul a keringése, az a légkeringésre vonatkozik, tehát a kibelégzés, és vonatkozik a vérkeringésre egyaránt, és ha az embernek jól működik, elkezd jobban működni a belső keringése, tehát a levegő és a vér, akkor a
az a fajta keringése is elkezd jobban működni, ami a kommunikációhoz kapcsolódik, mert akármilyen hihetetlen, a kommunikáció is egy keringő, egy keringés. Tehát amikor valaki elkezd kommunikálni, akkor gyakorlatilag az egy keringés folyamat. Kommunikálok, visszakapom, kommunikálok, visszakapom, adok, kapok, beszélek, fogadok. Ez egy keringés. És ha az embernek a légkeringése és a vérkeringése fokozódik, akkor a kommunikációs keringése is nagy mértékben javul. És az illető a kommunikációs keringésnek köszönhetően szépen elkezd feljönni hangulatilag. Jó? Tehát mindössze ennyi kellene ahhoz, hogy valaki kijöjjön a depresszióból. És természetesen ezt otthon elég nehéz megcsinálni, mivel van egy furcsa dolog ezzel kapcsolatban, hogy az embert az otthona emlékezteti a múltjára. És mivel emlékszünk a múltra, ezért állandóan a múlt visszazökkent minket. És ez egy nagy probléma. Tehát, hogyha valaki tényleg nagyot akar változtatni és gyorsan, akkor környezetváltozást kell csinálni. Tehát gyors, nagy változás, környezetváltozás kell hozzá. Mert különben sokkal, de sokkal lassabb a folyamat.